Ültettél már fát? Nagyon-nagyon sok fát ültettem. Ivánékkal is voltam látványfa ültetésen, illetve mi a Duma Színház is már évek óta van egy ilyen fakupon akciónk, ahol a nézőink vásárolhatnak fakuponokat. Voltunk Kerekharaszt térségében óriási faültetésen. Kiválasztottuk az évnek az egyetlen napját, amikor úgy esett az eső, hogy szinte 0 fok körüli hőmérséklet volt. Amit faültetéssel foglaltaskodtunk és segítettünk a természetnek, ezután a Tesco-ban vízálló ruha vásárlással a csapat nagy része ellentételezett is, amik soha nem fognak lebomlani. Mit szólsz a Nemzeti Faültetés napjához? Nagyon jó, mindennek van már világnapja, úgyhogy nem árt, hogyha van értelmes dolgoknak is. Te öleltél meg már fát? Igen, nagyon szeretem, hát inkább az élőt, de mivel van egy faelgázosító kazánunk is a vendégházunkban, ezért darabokra vágott fát is öleltem már, ami egyébként abban is nagyon sok energia van. Én nyilván jobban szeretem azért az állófákat